filmforgatás a Benetanyán, tehetséggondozás a Györfiben, újra várja vendégeit az Akácsliget fürdő, megnyitott a Bereki strand. Jó estét kívánok! Önök a nagykunsági híradót, a Karcag Televízió napi hírműsorát látják 2021. május 13-án 18 óra 5 perckor. A héten Bene Sándorék tanyáján filmforgatás zajlott. Vágó Bálinttal, a HON alapítvány elnökével beszélgettünk a forgatásról és arról, hogyan kerültek Karcagra a pusztai rókákhoz. A pusztai róka nomád hagyományőrző egyesülethez érkeztünk, akik részesei annak a programnak, amit még tavaly terveztünk szeptemberben megvalósítani, egy élő hagyományőrző fesztivált. Ez a ismert járványügyi helyzet miatt sajnos nem valósulhatott meg, és idén sem tudtuk most májusban megcsinálni, mert mivel nem lehetett tudni, hogy hogyan alakul a járványügyi helyzet, ezért úgy gondoltuk, hogy átteszük az online térbe ezt a fesztivált, és egy filmet forgatunk a résztvevőkkel. Úgyhogy az eredeti élő rendezvénynek a résztvevőihez ellátogatunk, és mindenhol forgatunk ebbe a filmbe jeleneteket, és csinálunk majd róluk egy külön kis rövid filmet is. A karcagiak mellett sok határon belül működő hagyományőrző csapat szerepel a filmben, akik elsősorban a középkori hagyományőrzéssel foglalkoznak, de törökkori, végvári, kuruckori és katonai hagyományőrzőkön is megszólalnak a készülő filmben a kézművesekkel együtt. Nagyon sok a határainkon belül működő hagyományőrző csapat. Fel sem tudom őket sorolni, és biztos kihagynék, de a Nógrád megyében, Balatonfelvidéken, Nyugat-Magyarországon, mindenfelé az országban elsősorban a középkori hagyományőrzéssel foglalkozókat látogatjuk végig, ők kerülnek bele a filmbe, de az eredeti fesztiválon voltak más korszakkal foglalkozók is, és például törökkori, végvári, kuruckori hagyományőrzők, ővelük külön kis filmeket készítünk. A katonai hagyományőrzőkön kívül nagyon fontosak a kézművesek is. Kézművesek is szerepelni fognak ebben a filmben. A film rendezője Mestellér János elmondta, a pusztai rókáktól is azt kérték, hogy azzal mutatkozzanak meg, amiben a legerősebbek, vagy amiben szeretnék magukat megmutatni. Az elsődleges cél, a nagy Regnum Fest dokumentumfilmhez forgatunk most jelenetet, a pusztai róka csapattal, és ezen belül az ő bemutatkozásuk zajlik. Tehát elsősorban azt kértük minden egyes hagyományozó csapattól, hogy azzal mutatkozzon meg, amiben ő a legerősebb, vagy amivel ő meg szeretné magát mutatni. És most itt mögöttünk a pusztai rókák adják elő nagyjából azt a bemutatót, amit máshova is szoktak vinni, amiben ők a legerősebbek. És ezen felül lesz még interjúzás is a vezetővel, ahol azokra a gondolatokra vagyunk kíváncsiak, ami őket jellemzi, meg amivel ők a hagyományőrző világban másabbak, vagy jobbak, vagy különlegesebbek, mint a többiek. Természetesen a viselet is része a hagyományőrző világnak. Természetesen a viselet része magának a hagyományőrző világnak, egy nagyon fontos és látványos eleme, és természetesen ezt mindenhol minél részletesebben bemutatjuk magát a viseletet, de ugyanúgy a lovakat, ugyanúgy a fegyverzetet, meg más helyszíneken az életképet, a táborokat, és mindenképpen azt a fajta produkciót, amiben ők általában legerősebbek. A filmhez nagyjából 18 csapattal forgatnak, de vannak, ahol becsatlakoznak kisegítő csapatokból is tagok, így akár 25 csapat tagja is megjelennek majd a végső produkcióban. Elsősorban mindenkihez szólunk ezzel a,
ezzel a filmes projekttel, de a fiataloknak, tehát a fiatalok elsősorban ők vonhatók be leginkább utánpótlásként, hogyha erről volt szó, és nálunk is, tehát én is egy hagyományozó csapatnak a tagja is vagyok, meg vezetője, és kiemelten fontos az, hogy megszerettessük ezt a tevékenységet az ifjabb generációkkal, akik ugye nekünk is az utánpótlást jelentik. A film bemutatása nyár derekán várható, és mintegy 200-300 fős csapat vesz benne részt. Nem csak a stábot tekintem a csapatnak, meg nem csak az alapítványt, akivel együtt dolgozunk, hanem én a csapatnak számítok minden egyes hagyományőrzőt, akivel dolgozunk, és ez a szám, nem akarok butaságot mondani, de körülbelül 200-300 fős csapattal dolgozunk. Ezt bátran kiverem jelenteni. A Pusztai Róka Nomád Hagyományőrző Egyesület tagjai évek óta ott vannak a fesztiválon. Mint vezetőjük Bene Sándor elmondta, a Kecskeri pusztán, azaz a Bene tanyán zajló filmforgatásra a teljes csapat lejött Karcagra, Esztergom Pomáz mellől is. Egy Regnum Fest nevű középkori fesztivált szerveztek volna tavaly évben a Szabolcsi Földvárnál, ez lett volna a helyszín. Egyébként ahova a csapatunk rendszeresen szokott járni rendezvényekre, és hát a koronavírus járványhelyzet miatt sajnos ez tavaly meghiúsult, és idei évben áttették májusra, hogy akkor lesz megtartva a rendezvény, de idén is sajnos elmaradt, és a szervezők úgy döntöttek, hogy átviszik az online térbe a rendezvényt olyan formában, hogy az összes résztvevő csapathoz ki fognak menni, illetve már az elmúlt hetekben több helyre kimentek, és minden csapattal csinálnak egy kis filmet a csapat életéről, illetve arról, hogy ki hogy gondolja ezt a középkori hagyományőrzést, tehát interjúkat készítenek, és nagyon sok látványos dolgot felvesznek minden helyszínen. Itt nálunk a Kecskeri pusztán összesen egy 12 harcos lovassal veszünk részt, és hát amit a lovasharci bemutatónkban is szemléltetni szoktunk a közönségnek, azt mutatjuk be itt a pusztában, tehát a sztyeppei lovasnomádokra jellemző harcmodort, az íjászatot, a kelevészhajítást, a kopja használatot, a fokos használatát, tehát mindent, amit a távol harcban, illetve a közel és félközel harcban használták. A mi felfogásunk szerint a karikás ostor is, mint egy régi harci eszköz bemutatható, még a 19. században úgy rendesen harcoltak vele, ólomgolyókat kötöttek a csapószíjra, és mi is ezt a fegyvert bemutatjuk használatba, tehát vágtába áglecsapást, vagy egy nátszálat, ha feltesznek, ezt vágtázó lóhátról ketté csapjuk, ugyanúgy, mintha az ellenségre vágtáznánk rá. És ezen kívül még a különböző lovasnomád játékokat, a lovasbirkózást, a köbörét, vagy éppen a trükklovaglást, ami ilyen lovas kaszkadőr elemeket tartozó, vagy tartalmazó lovaglási stílus, tehát vágtába leugrálunk a lóról, felleugrunk, akkor keresztbe fekszünk a nyergen, mérleget csinálunk, vagy a vágtába a ló oldalára lemegyünk előre, vagy hátra elbújásba, vagy vágtába felállunk a lóhátára. Tehát nagyon sok látványos elemet igyekszünk itt bemutatni a pusztában. És ezen kívül még lesz egy olyan rész is a filmbe, a csapatunkról megjelenítve, hogy kilovagolunk a Kecskeri pusztára, 16 lovassal összesen, vagy 18 lovassal, tehát itt a fiatalabb karcagi lovas csapattársaink is részt fognak venni, és a nem régiben érkezett magyar szürke gulyánkat is körbe fogjuk lovagolni, ami szintén egy látványos elem lesz az érdeklődők számára. A szokásos lovas íjász harci bemutatót most 12-16 lovassal tartják meg kórhű ruhában, amiben bemutatják a lovas játékokat is. A személyes interjúkon keresztül pedig a lovas csapat életébe tekinthetnek be majd a film megnézői. Szabó Edittel, a Györfi István Katolikus Általános Iskola második A-osztályos tanítónőjével beszélgettünk osztályáról és a tehetséggondozásról. Szabó Edit második éve tanítja a 21 fős osztályt, melybe 11 fiú és 10 lány jár. Nagyon érdeklődőek, fegyelmezett, csillogó szemű gyerekek ültek be 2 évvel ezelőtt a padba, mondta róluk tanítójuk, akinek szívügye a tehetséggondozás, a fejlesztő felzárkóztató munka.
Nekem szívügyem nagyon régóta a tehetséggondozás, természetesen emellett nagyon fontosnak tartom a fejlesztő, felzárkóztató munkát is. De amikor tehetem, akkor azért első naptól kezdve figyelem, hogy kik azok a gyerekek, akik érdeklődők, ügyesek, valamiben tehetség, gekknek tűnnek, hiszen még most nem mondhatjuk ki róluk, hogy tehetségek, szeretik a kihívásokat, a külön feladatokat. Első osztálytól, szinte az első naptól kezdve már figyelem őket, és ismerve az első másodikos versenyeket, tudatosan elkezdem a készíteni őket a kihívásokra. Olyan feladatokat igyekszem nekik adni, ami majd a későbbiek során előkerül. Ebben az osztályban a szülőket megkérdeztem az első szülő értekezlete, hogy mutassák be a gyermekeiket, és már akkor nagyon reális képet kaptam róluk, valóban ilyen gyermekek kerültek az osztályba. Impulzívak, érdeklődők, lehet velük sok mindenről beszélgetni, és ez egy kihívás számomra is, hogy ha ilyen érdeklődő gyerekek, akkor valóban a tananyagon kívül egy kis pluszt is tudjak nekik adni. A mesemondás az különösen kedvelt a gyerekek körében. Most adtuk be éppen az új versenynek az új versenyre a meséket. Nagyon szeretnek a gyerekek kézműveskedni. Szerencsére ez olyan osztály, ahol tényleg nagyon ügyesek, jókezűek a gyerekek, a tanítónénik, illetve hát tavaly a tanítóbácsi is kreatív volt, és nagyon sok képzőművészeti versenyre adnak be pályamunkát, még akkor is, ha nem biztos, hogy nyernek, de nagyon szívesen küldik be a munkáikat. Elsőben még a mesemondó verseny van, de másodikban már tanulmányi versenyek is. Elsőben még a mesemondó verseny van, de egy tudatos felkészítés a tanulmányi versenyekre. Most második osztályban nekem számomra, de a gyerekeknek is talán a legnagyobb kihívás a harmadcsepp versenyre való készülés. Három tanuló matematikából készült, egy tanuló pedig nyelvtanból. A matematika igencsak föladta nekünk a leckét, de majd a gyerekek beszámolnak erről. Nagyon szívesen olvasnak a gyerekek, kiemelt feladatomnak tartom az olvasóvá nevelést, és a Györfi olvasóverseny igaz, hogy most csak iskolai keretben került megrendezésre, de 6-8 gyerek nagyon szorgalmasan egy hónapon keresztül oldott meg plusz feladatokat, és nagyon nehéz volt választani közülük, hogy ki is juthasson be az iskolai versenyre. Ott is kiválóan szerepeltek. A népdali éneklés sem áll tőlük messze, nagyon sok szép hangú, jó hangú éneklést kedvelő gyermek van. 4 jelentkeztek a népdali éneklő versenyre, így kellett egy selejtezőt tartani. 2 kislány jutott be a városi versenyre, izgatottan várjuk az eredményeket. Van egy kislány, akit anyukája otthon nagyon szeret versenyeztetni. Ő majd beszámol arról, hogy mennyi minden, és újabb versenyek, és mindig újabb-újabb oklevelek kellepnek meg. Erről majd Lola beszámol, tehát vannak, ahol a szülők is úgymond menedzselik a gyereket, vagy közös esti elfoglaltságot jelent számukra az, ha együtt vagy a kistestvérrel együtt oldanak meg feladatokat. Új kihívás volt idén a méhész logikai verseny, ahol egy kis méhecskéről szóltak a feladatok. Ez számomra is újdonság volt, erről a kis bíbott méhecskéről már hallottam, de azért én már koromnál fogva is egy kicsit messze vagyok a technikai újdonságoktól, de lemaradni nem szeretnék, így a gyerekeket ösztönöztem arra, bár most nekik nem volt ilyen órájuk, de ösztönöztem arra, hogy a segítségemmel együtt egy kicsit kapcsolódjanak
bepróbálják ki a versenyt, és akkor harmadiktól már még okosabban, ügyesebben, tapasztaltabban tudnak részt venni ebben a versenyben. 11 tanuló nevezett, és a szülőkkel együtt, mert nyilván ehhez ott le kell ülni, elmondják majd, hogy tehát próbálgatni kellett az utakat, melyik a legrövidebb megoldás, tehát ez azért egy időigényes feladat volt, de nagyon ügyesen több tanuló a legjobbak közé bekerült, és ennek nagyon-nagyon örülök, bízom benne, hogy folytatják. A jelenléti oktatás újraindításának nagyon örültek a gyerekek, mert jó volt otthon, de a társak körében még jobb. Örömmel jöttek iskolába. Azért elmondták, hogy jó volt otthon, de azért mégis ez az iskolai közösség, az iskolai, hát természetesen a játék az nagyon hiányzott a számukra, meg azért elmondták, hogy itt könnyebb egy kicsit tanulni, mikor együtt dolgozunk, bár én nagyon elégedett voltam az online oktatás idején a gyerekekkel, természetesen a szülők támogatását maximálisan köszönni tudom, nagyon sokan bekapcsolódtak az online órákba, és már a végére én is egész belejöttem, és ügyesen kapcsolgatták a mikrofont, tehát mintha valóban itt egy kontaktus alakult ki, feleltek, kérdeztem, válaszoltak, jó megoldás, kapcsolj rá, kattints rá, tappancs rá, jelezd, hogyha jó a feladat megoldása, tehát már egész gördülékenyen ment a munka. Egy hónap is véget ér a tanév, átmennek harmadik osztályba a kis tanítványok, addig azonban még sok felmérés vár rájuk. Én mindig elégedetlen vagyok önmagammal, és akkor ilyenkor az utolsó hónap az, amikor tehát méréseket, nem központi méréseket, hanem saját magamnak, meg a saját magam megnyugtatására végzek méréseket. Most például olvasást mértem náluk, írástempót, és elégedett vagyok. Én úgy gondolom, hogy nagyon sokat gyakoroltunk, nagyon sok tudás van a gyerekekben, a szülők munkája mérhetetlenül nagy, tehát ott állnak mögöttünk, ezt tudjuk, hogy a hármas egység tanító gyerekszülő így működik, csak így lehet nagyon szép eredményeket elérni, és én úgy gondolom, hogy amit második osztályban tudni kell, az osztály maximálisan, tehát minden tanuló nagyon szépen elsajátította, készen áll a harmadikos tananyag fogadására. Szabó Edit pedig személyre szabottan adja majd át kolléganőjének, ki miben tehetséges, mely területen sikeres, hiszen a tehetséggondozás a Györfiben a 8. végéig tart. A járványügyi intézkedéseket betartva újra megnyitott a kapuit a látogatók előtt az Akácsziget fürdő városunkban. A nyitás fokozatosan kerül bevezetésre, így először a Gyógy 1, Gyógy 2, Gyógy 3 medence és a wellness részleg várja a fürdőzni vágyó vendégeket. A fedett medencetérben lévő úszoda, tanúszoda és kétterű termálmedence 2021. május 15-től fogadja majd az úszás kedvelőit, a gyermekmedence pedig 2021. május 22-től várja a csöpségeket. A gyógyászati részleg az eddig megszokottaknak megfelelően folyamatosan várja a gyógyulni vágyókat. Időpontfoglalás a 0659 300 340-es telefonszámon lehetséges, hétköznapokon 8 és 16 óra között. A fürdő vezetői felhívják a figyelmet, hogy a hatályos előírásoknak megfelelően a fürdő és a szálláshelyek kizárólag védettségi igazolvánnyal látogathatóak, amelyet minden belépéskor személyi igazolvánnyal együtt ellenőrizni fognak. 18 éven aluli személy kizárólag védettségi igazolvánnyal rendelkező felnőtt kísérő jelenlétében látogathatja a fürdőt és a szálláshelyeket. Fontos tájékoztatás a vendégek részére, a 2020-ban megváltott bérletek 2022. január 15-ig érvényesek. Szintén egy újabb jó hírrel folytatjuk műsorunkat. A karcagiak körében is népszerű Bereki strand vízmintája is jónak bizonyult, és megnyitotta kapuit a látogatók előtt. A Berekfürdői Gyógy és Strandfürdő újra megnyitott. Jelenleg a Kék Csempés medence és a Fedett rész medencéi üzemelnek. Gyógyászati részleg az eddig megszokottaknak megfelelően működik.
Kezelésre érkező vendégek kizárólag védettségi igazolvánnyal vehetik igénybe a gyógyvizes, gyógymedence, medencefürdő szolgáltatást. A többi kezelés védettségi igazolvány nélkül is igénybe vehető. A teljes fürdő és a kemping megnyitással 2021. május 20-án csütörtökön várható. Május 19-ig előszezoni árak érvényesek. A beléptetés a hatályosok szabályoknak megfelelően zajlik. A védettségi igazolvány, a személyi igazolvány vagy útlevél együttes felmutatásával érvényes, melyeket minden esetben ellenőrizni kell. Kedves nézőink, napi hírműsorunkat, a nagykunsági híradót látták. Riportjainkat újra megnézhetik internetes felületünkön, a www.karcaktv.hu weblapon. Viszontlátásra!